Improve with Impravo. Ebben a videóban egy új igeidővel ismerkedünk meg, ez pedig a Present Perfect Simple, vagyis az egyszerű befejezett jelenidő lesz. A Present Perfect Simple az tulajdonképpen a múltnak és a jelennek a keveréke. Akkor használjuk, hogyha nem fontos, vagy nem tudjuk, hogy mikor ment végbe a cselekvés, de a jelen szempontjából fontosnak tartjuk a végeredményt. Akkor is ezt az igeidőt használjuk, hogyha a cselekvés a múltban kezdődött és a jelenben is tart, illetve hogyha egy állapot a múltban kezdődött és a jelenben is tart. Nézzük meg a példamondatot. A példamondatban természetesen egyszerű befejezett jelen, vagyis Present Perfect Simple igeidőt használunk. I have worked a lot, and I am very tired now. Sokat dolgoztam, és most nagyon fáradt vagyok. Ezzel a mondattal azt fejezem ki, hogy dolgoztam, de azt nem tartom fontosnak, hogy mikor ment végbe ez a cselekvés, azt viszont fontosnak tartom a jelen szempontjából, hogy mi a végeredmény. I have worked a lot, and I am very tired now. Sokat dolgoztam, és most nagyon fáradt vagyok. Az nem fontos, hogy mikor dolgoztam, de az fontos, hogy emiatt én nagyon fáradt vagyok. Ilyenkor használhatjuk a Present Perfect Simple, vagyis az egyszerű befejezett jelenidőt. Nézzük meg táblázatos formában nyelvtani elemekre lebontva, hogy hogyan épül fel ez az igeidő. I have worked a lot. Sokat dolgoztam. A mondat első eleme a subject, vagyis az alany. A Present Perfect Simple kérdéséhez a have segédigére van szükségünk. A have segédige után jön a mondat főigéje, aminek az úgynevezett harmadik alakját használjuk, mi ezt V3-mal jelöljük. A V3-as alakról még többet fogunk beszélni, most azonban koncentráljunk erre a mondatra. A V3-as alak után a mondatban a mondatnak a többi része következik. I have worked a lot. Sokat dolgoztam. Tehát Present Perfect Simple formálásához a have segédigére van szükségünk, és az ige V3-as alakjára. Nézzük meg a második példamondatot. She has worked a lot, but she has not finished. Sokat dolgozott, de még nem végzett. Ezzel a példamondattal két nagyon fontos dologra szeretnénk felhívni a figyelmet. Az egyik az, hogyha az alany egyes szám harmadik személyű, mint a példamondatban, akkor a have helyes alakja természetesen a has lesz. A második fontos dolog pedig az egyszerű befejezett jelen használatához kapcsolódik. Ezzel a mondattal azt fejezzük ki, hogy ő sokat dolgozott, ő a múltban elkezdett dolgozni, azonban ez a cselekvés még a jelenben is tart, hiszen nem fejezte be a munkát. Hogyha ezt szeretnénk kifejezni, akkor Present Perfect Simple-t, vagyis egyszerű befejezett jelenidőt használunk. Nézzük meg táblázatos formában nyelvtani elemekre lebontva, hogy hogyan épül fel ez a mondatunk, amelyben Present Perfect Simple-t használtunk. She has worked a lot. Sokat dolgozott. A mondat első eleme a subject, vagyis az alany. Mivel egyes szám harmadik személyű az alany, ezért a have segédige megfelelő alakja a has lesz. Egyszerű befejezett jelennél az ige V3-as alakban áll, vagyis az ige harmadik alakját használjuk, ebben a mondatban ez a work lesz. A példamondatban az ige után még van egy egyéb rész a mondatban, de ez számunkra most nem fontos. She has worked a lot. Sokat dolgozott. Számunkra most az a fontos, hogy az egyszerű befejezett jelen képzéséhez a have segédigére van szükségünk, pontosabban a megfelelő alakjára, és az ige V3-as, vagyis harmadik alakjára. Ebben a táblázatban összeszedtük az angol igék alakjait. A jó hír az, hogy mivel most már ismerjük az ige harmadik alakját, ezért most már az angol igék összes alakját ismerjük. Haladjunk balról jobbra. Az első oszlopban az ige szótári alakját tüntettük fel, ezt mi V1-es alaknak nevezzük.
Ilyen alakok például a cook, főz, illetve az eat, eszik. Hogyha egyes szám harmadik személyű az alanyunk, és a mondatunk egyszerű jelenben áll, akkor az ige V1-es alakjához még egy est kell kapcsolnunk. Így kapjuk meg a cooks, illetve az eats alakokat. A táblázat harmadik oszlopában látjuk az ige úgynevezett második alakját. Mi ezt az alakot V2-es alaknak vagy múltbeli alaknak hívjuk. Ilyen alakok például a cooked, illetve az ate. Mivel a cook egy szabályos ige, ezért ed kapcsolásával képzi a V2-es alakját. Azonban az eat egy irregular, vagyis egy rendhagyó ige, így nem szabályos módon képzi a V2-es alakját, az ate az egy teljesen új alak. Most pedig jöjjön az újonnan megismert ige alak, az ige úgynevezett harmadik alakja, mi ezt V3-nak fogjuk hívni, még past participle néven is találkozhatunk vele. Ilyen alakok például a cooked, illetve az eaten. Szabályos igék esetén könnyű dolgunk van, hiszen az ige V3-as alakja megegyezik az ige V2-es alakjával. Ezt jól látjuk a cook ige esetén. Azonban rendhagyó igék esetén sokkal problémásabb a dolog, ugyanis a rendhagyó igék, például az eat, nem szabályos módon képzik a V3-as alakjukat, ahogy a V2-es alakjukat se képzik szabályos módon. Nagyon sok esetben a rendhagyó igék V2-es és V3-as alakja teljesen eltér, szinte véletlenszerűnek hat. Az eat egy jó példa erre. Eat, ate, eaten. A három alak teljesen más. A táblázat utolsó oszlopában pedig az ige inges alakját látjuk, az igének ezt az alakját nevezhetjük present participle-nek is, de mi inkább maradunk az ige inges alakja kifejezésnél. Ilyen alakok például a cooking, illetve az eating.